Dübörgő dobok, ősi négy húros pengető hangszerek, ünnepi harsonák, bájosan mosolygó táncosok, az európai ember számára egzotikus ötfokozatú énekszólamok. Fennállásának 700 éves történelmét ünnepli a kis kínai város, Csintien. A kínai zene meglehetősen furcsa, a kínai kultúra pedig idegen és ismeretlen a nyugati ember számára. Pedig a kínai zenét már 4500 évvel ezelőtt rendszerbe foglalták. Az első kínai filozófiai művek pedig 2500, az első szobrok 2200, az első versek 2300 évesek, vagyis egyidősek az antik Európában született alkotásokkal. Filmünkben most belső Kína egyik kulturális bölcsőjébe, Csöcsieng tartományba látogatunk, amelynek fővárosát, Hangzút a 13. század elején a világ legkifinomultabb és legnemesebb városának nevezte Marco Polo. Csöcsieng tartomány területre szinte épp megegyezik Magyarországgal, lakossága azonban sokkal jelentősebb, mint egy 70 millió. Csöcsieng magyarra fordítva annyit jelent, hogy kanyargó folyó, ami kifejezi, hogy belső Kína nagyrészt a víz éltető erejének köszönheti korán kialakult kulturális nagyságát és gazdagságát. Amikor Marco Polo itt járt, Hangzhou a déli Song dinasztia alatt a birodalom fővárosa volt. Egykori emlékeiből azonban kevés maradt, a régi idők nyomait elmosták a történelmi viharok, az elmúlt években pedig a kínai gazdaság rendkívüli száguldása. A régi idők tanúi közül leginkább épségben a 6 négyzetkilométeres hatalmas nyugati tó mellett levő épületei maradtak meg. Annál több kulturális hagyományt őriztek meg Hangzhou tágabb körzetében a kisebb tartományi városok. Csintien a tartomány egyik legkisebb városa. Annál jelentősebb ugyanakkor a helyi hegyekből kitermelt különleges kő az úgynevezett Csintien kő megmunkálásában, amelyből már egy kis darabért is 30-40 millió forintnak megfelelő összeget kérnek. A helyi múzeumban látható alkotások mindegyikét egyetlen, többszínű kőből faragták, amelybe, a színvilág alapján, a művész álmodta bele a végső formát. Az alkotás több részből áll. Először meg kell találni a megfelelő követ. Aztán a művésznek fejben megtervezni, hogy milyen formát akar. S ha fejben megtervezte, utána megnézni, hogy a kőnek milyen a színösszeállítása, és minden színhez mintát illeszteni. A termekben különleges faragványok egész sora kápráztatja el a látogatót. A kővirágok, kőnövények és kőgyümölcsök után változatos formájú sárkánytojások, buddhista szent szoborcsoportok, madarak illetik magukat. S olyan kövek, amelyeket faragás helyett csak csiszolással alkottak a művészek, mivel a természet már eleve belerajzolta a megfelelő formákat. Csintienből a legkorábbi kivándorlóknak nem volt pénzük, szegények voltak. Úgyhogy apró kőből faragott alkotásokat vittek magukkal, ezeket eladták, ebből éltek. Úgyhogy a kő, a kapocs a csintieniek és a külföldre szakadt csintieniek között. S nem maradhatnak el az elmúlt 100 év szocialista történelmének egyetlen kőből faragott emlékszobrai sem. Mao Tse-tungot, illetve a kínai forradalom mindent elsöprő lendületét több monumentális alkotás dicsőíti. A Csintien kőnek 6000 éves története van Lisui megyében. Igen sokan, több mint 20 000 ember foglalkozik a kő megmunkálásával, árusításával és persze a bányászattal. A településen szinte csak kőüzletek vannak. Ez errefelé a fő tevékenység. A ma is aktív művészek Csintien külterületén a kőfaragók utcájába tömörülve készítik és egyúttal árusítják újabb alkotásaikat. Itt most egy háromszínű követ látunk, ami kívülről csupán fekete és piros, vagyis kétszínű volt. Nem lehetett látni, hogy belül milyen. Le kellett belőle vágni, hogy lássam, használható-e, és hogy lássam, hogy belül fehér.
Szüleim és a dédszüleim is ezzel foglalkoztak, meg az ő szüleik és dédszüleik is. Egy faragvány több mint egy hónapig készül. Legelső, hogy ketté vágjuk. Ha a kő kemény, akkor nem lehet dolgozni rajta. Ha puha, csak akkor alkalmas az alkotásra. Ahogy a művésznő mondja, évtizedes gyakorlat után már megengedheti magának, hogy alkalmanként terv nélkül csak a kezére és inspirációra hagyatkozva alkosson. Miután látom, hogy milyen a kő, van olyan, hogy előzetes terv alapján dolgozok. Máskor viszont csak az ötleteimre hagyatkozva készítem a szobrot. Meg lehet ugyanakkor, hogy a most alkotó generációk lesznek az utolsók a Csintien kőfaragó mesterei közül. A különleges köveket adó város környéki bányák ugyanis gyakorlatilag kimerültek, így a kő ára rohamosan nő. A Csintien kőből egyre kevesebb van, és ahogy fogynak a készletek, az ára egyre magasabb lesz. A város fölötti hegyekben még most is működik bánya, de már nagyon kevés a jó alapanyag. Pedig a kő megmunkálásának 300 éves hagyománya van. Egy első osztályú kőből egy kis darab ma már 1 millió juanba kerül. Mivel a hegyekben már alig van anyag, leginkább raktárról dolgozunk. Ahogy fogy az anyag, folyamatosan megy föl az ára. A kő most 3-5 ezer hüanba kerül, de lehet, hogy 3 hónap múlva már 10 ezer hüan lesz. A Lisújtól nyugatra fekvő műemlékfalu festői környezetben a Dá folyó és egy kisebb patak összefolyásánál bújik meg. A falucskába különleges, erődszerű híd vezet, hangunkat viszont alig lehet hallani a trópusi környezetben tobzódó kabócáktól. A település több száz éves házai egykor jómódú vidéki családok lakóhelyei voltak. Ahogy erről az aranyozott bútorok, a kínai viszonylatban tágas lakóterek tanúskodnak. A faluban nagyon tiszta a levegő, több száz éves fák vannak, az emberek itt sokáig élnek. Az európai műemlékfalvakkal ellentétben tehát ezekben a házakban ma is emberek, leginkább idősek laknak. Ahogy sétálunk a házak között, furcsa keverékét érezzük a patinás lakókörnyezetnek, és napjaink szintén meglehetősen használt vidéki holmiainak. Annak, hogy az épületeket most is használják, némi előnye, hogy az avit használati tárgyak még emelik is a műemlékfalu korhű hangulatát. A régi falut most a múzeum működteti. A házakban megőrzött bútorok, szerszámok mind a múzeum tulajdonába kerültek. Ugyanakkor ezek a berendezési tárgyak még most is elég jók, hogy az emberek lakhassanak a házakban, vagy használhassák a berendezéseket. A házak mind gazdag családok tulajdonában voltak, és ha a tulajdonos művelt volt és jó szakember, a fia megörökölte azt. De most már az egész falu múzeum lesz. A házakat korhű módon felújítjuk, az embereket pedig el fogjuk költöztetni. A falunak nem csak a házai, hanem a növényzete is különleges. A faluban van 10 fa, ami több mint 1000 éves. Gyökereik nagyon mélyen vannak a talajban. A kertkultúra különösen fontos volt a császárkori Kínában. Pavilonok és szépen nyírt dísznövények hirdették a kertészek gondosságát. Ez a növényzet persze egyáltalán nem természetes, ám annál nagyobb örömüket lelték benne az egykori uralkodók. A kertek közvetlenül a falu határában nyílnak, a kínai történelemre utaló, a déli Song dinasztia császárait ábrázoló szobrok, valamint a kínai kultúra gyökereire utaló szobrok háttereként. Ez itt például Bi Shi, a kínai sárkány hatodik gyermeke, aki félig teknősnek született. A kertek mögött sűrű bambuszerdő kezdődik, karcsú, kecsesfái európai ember számára elképzelhetetlen mézöld hátteret varázsolnak.
A bambuszerdőt, ahogy a kanyargó folyó tartományához illik, egy patakmeder kövein lépkedve hagyjuk el. Célunk a hajóállomás, ahonnan festői környezetben haladunk a Da folyó mentén. A túlparton erődszerű városkavár, amely ma élő művészek telepeként próbálja megújítani a kínai kultúrát. A kolónia 5 évvel ezelőtt költözhetett be a folyóparti házakba, a francia, úgynevezett Barbizon stílust követve. A telep a turisták mellett a házasodni készülő kínaiak számára is zarándokhely. A folyón pihenő bárkák az örökké valóság hátterével ékesítik az esküvői képeket, amiken nem látszik, hogy a készítés módja már kevésbé romantikus. A fotósok, ahogy a világ legnépesebb országához illik, tömegesen fotózzák a házasodni készülőket. Amíg egyikükről sorozat készül, a többiek félrehúzódva egy lócán várakoznak. Barbizon ide vagy oda, az itt alkotó festők lényegében ugyanazt a hátteret festik, amit a fotósok fényképeznek. Sokan azért jöttünk ide, mert a rajzolásból akarunk megélni. 30-40 család, akik egy francia stílus irányzatot követünk. Szép a kilátás, azért jöttünk ide. Meg a kormány is támogatja az itteni munkánkat. A vevők általában turisták, akik lakásaikba vásárolják a képeket. Szívesen tudtunk volna meg többet a művészek hitvallásáról, ám egy váratlan zápor elmosta az interjú folytatását. Cserébe megismerkedhettünk emberek és állatok sajátos együttéléséről, aminek, már csak az állatjegyek miatt is, szintén évezredes hagyománya van a kínai kultúrában. A kelet-ázsiai turizmus persze jócskán megnehezíti a változékony időjárás. Az egyik pillanatban még süt a nap, aztán leszakad az ég. Szerencsére mindig akad egy-egy pavilon, ahova behúzódhat az ember, sőt, akár az állatok is. Longchuan, Csöcsiang tartomány kulturálisan talán legfontosabb városa. A település 700 éves kerámia hagyományokkal büszkélkedhet. Az itt készült kopott zöld edények és vázák Európa és Afrika számos ásatásáról is előkerültek. Mivel Kínában mostanában mindenre van pénz, a város szélén hatalmas múzeumot rendeztek be a kerámia emlékek bemutatására. A kerámia kultúra a Song dinasztria időszakában fejlődött a legjobban. Akkoriban több mint 300 helyen égettek kerámiát a környéken. A régi kemencék egy része még mindig megvan. Persze, ma már csak turista látványosságként. Már rég nem használják ezeket. De a hagyományok ma is élnek. A 70 éves Xu Chaoxing egyike Kína legnagyobb kerámikusainak.